mert a szeretőm talán túl is, hát az meg is a Magyarországon. De jó volna hozzáholni a fehér patlanos ágyba, de mivel a vasút drága, hát gyalog megyek el hozzája, mert a szeretőm talán túl is, ott lakik a Magyarországba. Nehéz az én sóhajtásom, felhallik a magas égig, de oda lett Dunántúlig, nem hallják és nem is értik, lekaphat a lábam térdig, elkutyag a lakén végig. Nehéz az én sóhajtásom, felhallik a magas égig. Akkor nem kerülhetjük el, hogy a Marosról ne énekeljünk. Fogadják szeretettel a következő nótát is. Élt a Maros partján, valahol egy aranyhorgán. Minden tavasz estén kiszökött a
Szenti bogár hát rúg is házban, barna hajú szép legényben szeretőre találtam. Yeah.
köszönjük! És most a két másik énekesünket is, Tóth Mácsai Pált és Truhala Józsit is szeretnénk ide szólítani. Józsa! Nem tudom. Ali bácsi, csak egy pillanatra azt mondani, engedjék már meg nekem, mindenkit tiszteltel köszöntök, hogy Farkas Rozika művésznőt elfelejtették bemutatni, mert... Nem művésznek, csak Rozika, jó? A Rozikát akkor elfelejtették bemutatni, és most úgy néz ki, hogy a jársági és a kunság harcából, hát az életudás alapján majdnem a kunság győzött, tehát nekünk van egy erős jársági zenekarunk. Úgyhogy nagy tisztelet. Hogy kullány vagyok. Nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtátok a meghívásunkat, és szerintem mindenki örömére nagyon szép műsort adtatok. Tényleg nagyon szépen köszönöm a szervezők nevében. Köszönjük a meghívást, én köszönöm szépen a meghívást, és nagy örömmel jöttem ide, hiszen jász nagy kunok vagyunk, igaz? Igaz. És most akkor mindenki énekeljen velünk. Egy olyan csárdást választottunk befejezőnek, amit mindenki tudott hátul a sátorba, és kérem, hogy énekeljenek velünk. Meg itt az eladó sátratnál is, mert ezt mindenkinek mondania kell. Befejezéseként még azt énekeljük el, hogy jász kunsági gyerek vagyok, jász kunságban születtem, kis koromtól akarom én benne felneveltem. Kilenc zsandár kísér engem a jász a csincsáról.
a szeredbe, meg a vagyok sorozban, a jászberi nagy nagya számomra van kívánva. De köszönjük szépen! Köszönjük! És jó étvágyat kívánunk a finom pörkölthöz mindenkinek!